Sziasztok, én Márk vagyok, és itt van velem Bandi. Sziasztok! Ma egy Minecraftos videót fogunk csinálni. Igen. Márk, te vágja a fát, én vágok más színűt. Oké. De elmondanád, hogy miről szól ez? Hát most csak így a Minecraft világát szeretnénk a érdeklődőknek megmutatni, hogy milyen lenne ez az egész játék. Igen. Mi, hogyha kérdezi, nem szerverezünk Márkkal, hanem egy úgynevezett LAN hálózatot hoztunk létre. Igen. És nem maradjunk csöndben, annyit még erről, hogy nekünk már van egy channelünk is, meg egy honlapunk is, és a honlapunk az arról fog szólni, hogy ott mindenféle jó dolgot tudtok majd csinálni, meg ilyenek, meg nagy részben mind Bandi. Hát még nagy részben ott majd fogok én linkeket adni, szavazni, hogy milyen videókat csináljunk, Ja, meg majd... Bocs. milyen játékokról, meg ilyenek. Meg majd rakunk föl letöltési dolgokat is, játékokat. Persze. Hát ezt a LAN-t majd a honlapunkra is, meg a YouTube videó alá is le fogom írni, hogy hogyan készítettük el. Igen. Ez az egyik videómban benne van. Ha még nem láttad, akkor majd nézd meg, aztán sikerülni fog. Igen, mert nem nehéz dolog. Nem, nagyon könnyű. Igen. És amit látjátok, semmi lag. Pedig mi Hamacsiról vagyunk. Igen. Ezért jól van. Na hát Ma már mondjad. itt jó lenne a házunk. Tudom, szedem itt a fákat. Mi majd nem csak erről a játékról akarunk videót, hanem még több játékról is. Beleértve mindenről. Meg majd fogunk csinálni szervereket. Nagy nehezen. Nem hamacsisot. Ja. Igen. Tessék itt egy workbench. Nálam is van. Mindegy kettő jó lesz. Így. Na akkor. Akkor ezt kidobom. Jó. Alma. Hát akkor. Bocs. Na baj. Építgessünk. Bandi, megöld azt a csirkét, jó lenne kajának. Jó. Tessék. Nem kell odaadnod. Maradjon nálad. Rendben. Hát első azon még ilyen kis csafa lesz, hogy mondják ezt. Ronda. Hát ja, de minket Csúnya. De minket nem érdekel. Azért Igen. majd így a tengerre ránéz. Bandi, hozol homokot, légy szíves. Persze. Próbálj meg minél többet. Jó, csak kiütöm a fát. Oké. Megyek. Bem. Így, és majd egy ilyen szép rálátásra tengerre akarok. Így. Első rész még nem lesz olyan hosszú, de majd gondoskodunk róla, hogy hosszabb legyen. Igen. Elmegyek gombát szedni. Kéne bányásznunk, mert rémesen gyorsan sötétedik. Meg is nyitok egy bányát. Persze, hogy olyan a csákányom. Kérsz egy csákányt? Aha, kérek. Oké, akkor craftolok. Tessék. Jaj, én meg a gombát odaadom neked. Legyen itt. Ja, nem ide, mondjuk itt legyen már a farmunk. Én meg kidobom a sajátomat. Mondjuk innen. Na én addig elkezdek bányászni. Én is itt kezdtem bele. Ennyi a kis fura bánya lesz ez.
Majd ő alatt csinálok majd én kemencét, oké? Már is vasat találtam. Na, az király. Gyorsan hozok kőcsákányt. Oké. Így. Ennyi. Na, már is megyek föl. És csinálok egy kemencét. Annyit kell tudni még arról, hogy itt nincsen semmi leprivátolva. Az az egy jó dolog benne. Hogy érted ezt a privátolást? Mindegy. Ha tudsz adni egy homokot. Ott van a chestben. Ja. Na, de hülye vagyok, nem néztem meg. Kösz. Addig én kiégetem. Én itt építek egy gombafarmot. Az jó ötlet. Milyen gombád van? Hát egy. De piros. Nem. Ja, már nekem is volt egy, de azt most kidobtam minek. Vágok még egy kis fát. Igen, az első rész még egy kis unalmas rész, de második jobb lesz. Igen. Van nálad gomba? Nincs. Jaj. Ehem. Ja, ehem. Megcsinálom az üveget. Jó, én meg ahogy csináljad. Vigyázzam. Ez. Így, kis kilátás. Szenet is találtál? Aha. Még van lent a bányában. Várj az időm jó. Így. Ha van a szened, akkor én ezt átkraftolom. Nagyjából kész a házunk. A maradéknak jó lesz. Én addig megsütném ezt a csirkét, átkraftolnám. Na kész a házunk, Bandi. Hagyok. Majd ágyat is kéne, mert jönnek a mobok. Ja. Így. Szép. Ja. Van nálad egy gomba? Nincs, már mondtam. Ja, rendben. Hát első résznek ennyi lenne. Sziasztok! Halló.